itt lesz egy-két órát, addig is figyeljük. Ha meg nem, akkor majd egyet lépünk, de nem valószínű, hogy szép erős kis babot. Isten. Hát, egy új világhoz. Hát ez. Szia. Itt csak sikerült Ja. elfogni magam. Istenem, nem akkora egy gyerek. Na telefonálok nagyanyádnak. Értem, hogy most kell jönni, ugye? Ja, nem azért van szó? Nem. Nem? Hát már is kértem, hogy tudom, hogy már reggel Jó, Gergő is meg le akar jönni. Hát adjál rá De. valamit. Ja. De ne jöjjön. Jó, ott van az első szobában ilyen köpeny, mint az Andrusé. mert olyan mosok volt, hogy elgyőztem, és csinálhatni. Istenem. Jó van. Családtag? Családtag, ugye?